Ó, édes Istenem, ez a Surfing Bird a Trashman-től. Na hát ez a legkedvesebb számom. Igen, a madár. A madár az ász. Igen, a madár. Igen, a madár az ász. Igen, a madár. A madár az ász. Igen, a madár. Igen, a madár az ász. Igen, a madár. Igen, a madár az ász. Kis nem tudtad, te zárt tojás. Meg mindenki tudja, hogy a madár az ász. Igen, a madár. A madár az ász. Hé, srác a kék pohárral, a madár az ász. Hé, rémült kisfiú, a madár az ász. Hölgy itt a mosdóban, a madár az ász. Ti nem tudtad, te zárt tojás. De mindenki tudja, hogy a madár az ász. Igen, a madár. A madár az ász. Ő az ász. Megint, imádom az ismételgetést. Brian, elkérhetem azt egy percre? Ha! Ez fura. Azt hittem, írnak majd róla. Miről kellett volna írniuk? Nos, úgy tűnik, sehol nem említik ezt az új ornitológiai felfedezést. Sehol egy vezető hír bizonyos új repülőfaj hirtelen feltűnéséről. Te meg miről beszélsz? Ó, te nem tudtad? Én azt hittem, hogy ezt már mindenki tudja. Micsoda? Bremmer! Igen, a madár! A madár az ász, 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 Brian, nem tudtad! De zárt tojás! Hát Peter majd megmondja, hogy ki az ász, igen, a madár! A madár az ász, ő az ász! Szörfelő! Istenem, Peter, jól vagy? Papa umamama, papa umamama, papa umamama, papa umamama, papa umamama, papa umamama, umamama, papa umamama, papa umamama, papa umamama, papa umamama. Peter, most jövök a bankból. Azt mondták, kivettél $6000 készpénzt a számlánkról. Majdnem a teljes vagyonunkat. Mi a francra kellett? Műsoridőt vettem a helyi televízióban, Lois, hogy egy létfontosságú közérdekű bejelentést tegyek. Köszönöm. Peter Griffin vagyok. Létezik egy probléma a mindennapokban, és tudom, hogy sok amerikait aggodalommal tölt el. Az utolsó felmérés szerint 12-ből egy amerikai nem tud róla, hogy a madár az ász. Én olyan országról álmodom, ahol mindenki tudja, hogy a madár az ász. Igen, a madár. A madár az ász. Igen, a madár. Igen, a madár az ász. Igen, a madár. Istenem, hát lehetséges. Megerősítést kérek a kutatóimtól. Uram, a képlet szerint a madár értéke nagyobb vagy egyenlő az ásszal? Számolják újra!